Kedves testvérek, szeretettel köszöntelek benneteket itt a közösségi házunkban. Ugye a nagybőti előadás sorozata 3 részesnek a második része, a 3/2. A kolléganőm mondta, hogy jövő héten lesz a 3/3-as, jövő héten 3/3-asok leszünk mindannyian, de ezt most csak úgy mondom, kegyelemről kegyelemre, győzelemről győzelemre. Ugye, és az első részben nyilván Jézus életéről vesszük az ihletet, meg a segítséget a saját életünkre. Eljutottunk, hogy elmenekültek Egyiptomba, stb. És akkor ott élték az életet. Jézusnak a felnövekedése és ebben az elrejtettségben történt az első 30 évben, vagy nagyjából 30 évben, ahol ugye ő is átment mindazokon a kísértéseken, amin általában az emberek átmennek, de valószínűleg a gonosz léleknek különös figyelme nem irányult rá. Mert ha valahogy fel is figyelt rá, amikor oda mentek a bölcsek a Heródeshez, akkor megtörténtek a betlehemi gyilkosságok, akkor darabig még keresték, hogy hát felmenekült, hol lehetnek, de szép lassan lecsengett 30 év, ki emlékszik, már mi volt 30 évvel ezelőtt. Igen, ám csak történik egy döbbenetes dolog, ugye megjelenik Keresztelő János, és oda megy Jézus, hogy megkeresztelkedjék, és akkor egyszer csak, ugye egy szózat hangzik az égből, ez az én szeretett fiam, te benned kedvem telik, vagy akiben kedvem telik. Hát ugye, ez az a pillanat, amikor a gonosz lélek rádöbben, hogy valami nagy baj van, mert Isten kijelenti az egész teremtett világ előtt az ő fiát. Megmondta, hogy ez az én szeretett fiam. Különben, ezt lehet, hogy már mondtam, hogy az volt a szokás Izraelben, hogy amikor a fiúk elérték a 13 éves kort, tehát már beülhettek a minnyánban, mint teljes jogú felnőtt emberek, és mert 10 ember kellett ahhoz, hogy a minnyán az imakor létrejön, és akkor lehetett közösségben imádkozni, akkor az apa bevitte a fiát a közösséggel, és odaállított, és azt mondja, hogy ez az én szeretett fiam, akiben kedvem telik. És akkor most ugyanezt történik, csak itt az Isten csinálja meg az ő fiával, odaállítja az egész nép és a világ mindenség elé, hogy ez az én szeretett fiam, amiben kedvem telik. Hát, erre aztán ez olyan volt, mint egy nagy pofon a sátánnak, hogy ó jaj, itt valami nagy baj van. Nem tudjuk, hogy ő mennyit sejtett ebből az egész megváltó művel, mert ezek a dolgok, ugye még az angyalok előtt is elrejtve voltak, azt mondja a Szentírás. De itt mindenképpen rájött arra, hogy valami nagy baj van. És ha Jézus kimegy a pusztába, akkor a Márk fogalmazza legrövidebben, ő azt mondja, ezután a lélek azonnal leragadt a pusztában, 40 napon át a pusztában volt, és megkísértette a sátán. Vadállatok között volt, és angyalok szolgáltak neki. Hát ez tulajdonképpen a mi életünknek a rövid összefoglalása is lehet. Időnként a pusztában vagyunk, időnként angyalok szolgálnak nekünk, időnként vadállatok vesztek minket körül, és a sátán biztos, hogy megkísér, de Isten kegyelme mindenképpen ott van. De Máté meg Lukács azért ennél bőségesebben beszél, és ő beszél erről a 3 nagy kísértésről, illetve még előtte rögtön a 4-ről, ami az egészet megalapozza, hogy megmutassam nektek, hogy hogyan próbálja csőbe húzni Jézust, vagy valamilyen módon elbuktatni. Azt olvassuk Máténál, most azt vesszük, hogy a Máté meg Lukács ugyanazt a 3 kísértést írja le, de avval a különbséggel, hogy Máténál a 1, 2, 3, a Lukácsnál a második és a harmadik kísértés megfordul. Ennek is meg lehet a maga oka, de ebben most nem fogunk belemenni, csak magával a kísértés. Azt mondja, akkor a lélek elvezette Jézust a pusztába, hogy megkísértse az ördög. 40 nap és 40 éjjel böltölt, végül megéhezett. És akkor ment oda. Tehát 40 nap, még Jézus teljesen el van merülve Istennek a jelenlétében, ebben a nagy élményben, a kijelentésben, a hatalmas szeretetaktusban, illetve hát még elmélkedi az ő nyilvános működését, hogy mit és hogyan is kell tenni, hogyan legyen, de azt mondjuk, és végül megéhezett. És ez az a pillanat, amikor belép az ördög. De mielőtt ide jutnánk, azért, hogy nem menjünk sorba. Végül megéhezett. Tehát ez az a pillanat, amit mindig keres a gonosz lélek, hogy hol van a mi életünknek az a gyenge pillanat, ahol beléphet az életünkbe. És mindennek az életében vannak gyenge pillanatok. Egyszerűen azért, mert emberből vagyunk, és itt is, ugye Jézus a maga emberségében ugyanúgy megéhezik, mint minden más ember. Hát 40 napja nem evett. Az azért az súlyos dolog. Nyilván ő is el van gyöngülve testileg is, ha lelkileg nem is, ez kiderül, hogy lélekben. De minden esetre a gonosz lélek elérkezettnek látja a pillanatot, amikor most mondhatjuk, hogy Jézus visszajön az extázisból. Bár ezt nem úgy kell elképzelni, hogy ott repkedett volna, de mindenképpen ebből
Istennel való, az atyával való hihetetlenül forró és eleven kapcsolatban való átgondolt minden, egyszer csak visszatér közénk. Mint amikor mi egy imádság után egyszer csak rádöbbenünk, na most már el kell mosogatni, nincs mese, csak legfeljebb nekünk nem annyira mély és eleven ez a dolog. És azt mondja neki, ha Isten fia vagy, mondd, hogy ezek a kövek váljanak kenyérré. De mielőtt még a kenyérre térnénk, úgy kezdődik, hogy ha. És ez a gonosz léleknek a mindent megelőző kísértése az a ha, amivel megkérdőjelezi tulajdonképpen az életünket, és itt Jézusnak abszolút az alapvető identitását. Ha Isten fia vagy, ha tényleg az vagy. De nem tudom, mennyire érzitek ezt, de hogy ebben lehet hirdelenül csőbe húzni mindenkit. Volt egy ilyen sorozat a tévében, és csak úgy hallottam, de onnan tudom, hogy a gyerekek kipróbálták rajtam, és a felelsz vagy mersz. És akkor jöttek hozzám, és ilyen idétlenkedés, nem értettem, hogy miért jönnek ilyen sükebbők a mondatokat mondanak. És kiderült, hogy egymás között azt játszottak, hogy felelsz vagy mersz, ilyen felsőtagozatos gyerekek, és akkor azt mondták, hogy ha mered, ha valóban bátor vagy, akkor menj oda a Gyula bácsihoz, vagy valami, és mondd neki azt, hogy. Kérdezd meg tőle azt, hogy. Most ez egy butaság, de ebben nagyon csúnya dolgokat lehet csinálni. Hogyha emlékszünk erre a középkori történetre, amikor a nemes hölgy úgy akarta megtudni, hogy tényleg szereti a férfi, hogy bedobta az oroszlánok közé a keszkenőjét, hogy ha tényleg szeretsz, akkor hozd ki. És akkor ez bement ki, hozta, de utána soha többet szóba se állt valamivel. De nem kell bemenni. Ugye? Ez nagyon fontos, hogy egyetlen egyszer se áll bele ebbe Jézus. Minket bele lehet húzni ebbe, hogy ha férfi vagy, tedd meg. Ha tényleg úgy gondolod, ha keresztény vagy, akkor csináld ezt meg. Pont ma volt az iskolában beszélgettünk, és volt is egy nagyon rendes keresztény asszony, de nem katolikus. És 40 napos böjtről beszélgettünk, és akkor mondta, 40 napos böjt, és akkor... De mondtam, hogy de vasárnap nincs böjt, mert az az Úr napja. Azt mondta, akkor az csalás. Ő vasárnap is böjtöl, mert csak úgy, de mondom, az 46 nap, akkor az nem 40, de akkor is, mert... És hogy ha keresztény vagy, akkor a 40 napot egybe, ugye, ha, megint, jó, hát akkor te csináld úgy, semmi baj nincsen. Én megengedem magamnak azt, hogy az Úr napján, ugye, ha veletek a vőlegény, akkor ugye nem böjtöl a vásztép, de hogy jó, tehát ez tipikus csőbehúzás, ez a bizonyítási kényszer, amit rá akar nyomni, hogy tulajdonképpen miért kell nekem bármit bizonyítanom? Miért kell nekem bizonyítanom a férfiúságomat, vagy a nőknek a nőiességét, vagy az okos? Nem kell. Nem kell. Most hihetetlen az interneten keresztül minden óriási terepet kínál, hogy egy ilyen vitába belehúzzanak téged, amiben, és ha már sikerült belehúzni a vitába, akkor már bukásra is vagy ítélve, mert akkor már ott bármi elhangozhat. Nincs ilyen. Belegondolva kamaszkornak a bizonytalanságaiba, amikor amúgy is bizonytalanná válik minden, hogy hogyan húzza csőbe ezeket a fiatalokat a gonosz célek, hogy vagy egy ilyen túlzó férfiasságba és nőiességbe, és akkor mutasd meg is, szétverlek meg, nem tudom én, és akkor ugye, mi is ezt mondtuk a lányoknak, hogy én csak szeretni akarlak. De nem ez volt a lényeg, hogy szeretni akarlak, hanem bújjunk gyorsan ágyba. Tehát, hogy vagy egy ilyen túlzó férfiasság, vagy teljesen elmosásával a nemi identitásnak. Látom, egészen döbbenetes, hogy látom, hogy olyan kislányok, akik szélül voltak az osztályban, nem volt igazán észek valami, egyszer csak elkezdnek egymással karba fogva járni, ami a mi gyerekkorban egy tök normális dolog volt egyébként, csak ott nem azért járnak összefont karral, mert hogy ők csak barátnők, hanem azért az egyik azt mondja nekem, Gyula bácsi, én már a lányokat szeretem. Általános iskolás. Elmondod, ne komolytalan, hogy még azt sem tudod, hogy ki vagy. De ez már így van. Mert ugye ezt a belső bizonytalanságát, meg szeretet vágyát, ugye felkínálja neki rögtön a világba a gonosz lélek, és akkor teljesen elhúzza ebbe a kísértésbe, beleviszi, és teljesen össze tudja rombolni, vagy egy ilyen unisex viselkedésmódba. Ez egészen ugye tudjuk, hogy a nemi jelleg megváltoztatásáig és a műtétekig megy, és azon harcolnak már sokkal 18 éven aluliakat is lehessen
ugye ilyen nem átalakító műtétnek átvenni, meg a kamaszkor előtt lehessen szedetni velük ilyen gyógyszereket, ami megváltoztatja a hormonszintet. Egészen döbbenetes dolog, és ez mind oda van, hogy a gonosz tényleg elkezdi megkérdőjelezni a te életednek a valóságát, a bizonyosságodat. És az életünkben egyébként is vannak bizonytalan időszakok, mindig be tud lépni ebben. Biztos, hogy te az vagy? Biztos, hogy te ezt így akarod? Ha. És ez az, amit Jézus abban a pillanatban mind a három kísértésnek elutasít. És akkor nézzük az elsőt, azt mondja, ha Isten fia vagy, mondd, hogy ezek a kövek legyenek kenyérré. Ugye ez a végül megéhezett, és akkor... Na most, mire akarja rávenni a gonosz lélek Jézust? Arra, hogy az ő hatalmát, az ő erejét a saját igényei kielégítésére fordítsa. Ugye láthatjuk, Jézus minden csodát a többi emberért teszi. Nincsenek öndicsőítő csodái. Egy csodát sem tesz azért, hogy azt lássák rajta, hogy most ő az Isten fia. Nem. De a gonosz lélek arra akarja rávenni, hogy ez fordítson. Tegye önmagát. Ha belemegy a Jézus, akkor elindul azon az úton, hogy az ő hatalmát, az erejét tulajdonképpen, hogy nem Isten országának az építése, önmaga építésére fordítja. És hány embert ismerünk magunk közül a politikai életben, a gazdaság életben, akárhol, akik nagyon jól elindultak, annyira reménykedtünk bennük, és hova csúsztak el. Vagy a kulturális életben, vagy bármiben. Nagy alkotásokat, szépeket, és akkor egyszer csak az volt a fontos, hogy ők népszerűek legyenek, őket szeressék, és az egész művészetük, vagy tudományuk, vagy bármi, vagy politikai tevékenységük elcsúszott a dolog. Hogy ne szolgálj, hanem a másik, amit megpróbál a gonosz lélek beindítani, ez a önféltés. A halálfélelemig menő szorongás, hogy ha nem eszek, meghalok. Hát ugye 40 napja nem ettem. Valamit gyorsan csináljunk, mert ki kell elégítenem az én alapvető szükségleteimet, bárhogy. Ha kell, lopok, csalok, bármit csinálok, de nincs mese. Ugye? Tehát, hogy hányan mentik fel önmagukat, hogy hát azt el lehet vinni, mert arra nekem is szükségem van. Kisgyereknél hihetetlenül hogy azt mondja, hogy azzal én akartam játszani. Hát igaz, hogy a másik kezében volt, de én akarom. Nekem az egy nevelődési folyamat. Az érlelődési folyamat, hogy el tudom engedni önmagamat, hogy van egy bizalmam a környezetem felé, van egy bizalmam Isten felé, és nem akarom ezt szorosan ott tartani a kezemben a saját életem, és azt gondolom, hogy nekem ezt ki kell elégíteni, és meg kell tenni, meghalok, ha nem jutok hozzá. Most nyilván akkor mi erre a kísértésre, ami válaszolunk, ugye a böjt, a fegyelmezettség. Hogy megtanulom ezt a fegyelmet, hogy elengedem a saját igényeimet, a saját alapvető igényeimet is a másik embert, vagy Isten szeretetéért. És a nagybőjtnek, amikor ezt csináljuk, akkor ez a cél. Ez a különbség a böjt és a fogyókúra között. Az is nagyon hasznos tud lenni. Bárki csak, akinek túlsúlya van, saját magamat is de nyugodt, próbálja ki a fogyókúrát. De az a fogyókúra azért van, hogy én egészségesebb legyek. A böjt azon túl, hogy ugye meg tudja adni azt a kegyelmet, hogy egészségesebb legyek, feltéve, hogyha nem csinálom ostoba módon, és tehát figyelek a dolgokra, az Istennel való kapcsolatomat akarja eleveníteni, meg a többi emberrel való kapcsolatomat. Ugye, amit a múltkori alkalommal mondtam, hogy amikor megvettem a csokit, és akkor elteszem, mert hogy meg akarom menni, mielőtt még a fiam hazajön, hogy ne kell adni belőle. Ugye? A böjt, akkor tudom, hogy nem kell eltenni a csokit, hogy bátran oda tudom adni a másik embernek, bátran el tudom engedni, mert megtanultam megfegyelmezni a szervezetemet, a személyiségemet, a számat, a szememet, az orromat, a fülemet, a bármit, ami belevinne, ugye a szemek kívánsága, a test kívánsága, az életkevéssége, és ez így kezdődik, hogy elkezdjük ebben a gyakorlatokat, beleedzük magunkat ebbe a dologba. Ugye? És Jézusnak a válasza, de ő azt válaszolta, írva van, nem csak kenyérrel él az ember, hanem minden igével, amely Isten szájából származik. Egyébként jellemző, hogy minden mondata Jézusnak itt a Szentírásból van, ugye az Ószövetségből jelen esetben, de hogy Isten igével válaszol vissza, és azt mondja, hogy Isten fontosabb. Isten fontosabb, mint én vagyok. Ezt úgy tanuljuk meg, ezt azt mondom, hogy a gyerekem fontosabb, mint én vagyok.
azt lehet, hogy a munkatársam fontosabb, mint én vagyok. Hogyha a szüleim elkezdenek öregedni, a szüleim fontosabbak, mint én vagyok. És amikor ezt gyakoroljuk, akkor ez egyszer csak kiderül, hogy amit a legkisebbek közül egyet tettetek, nekem tettétek, hogy Isten fontosabb, mint én vagyok. Minden jó házasság azon áll vagy bukik, hogy a házastársam fontosabb, mint én vagyok. És remélem, hogy a feleségem is ezt gondolja, vagy a férjem is ezt gondolja, és ha mind a ketten ezt gondoljuk a másikról, akkor össze fogunk találkozni. Oké? Okay? Jó. Akkor nézzük a második kísértést. Akkor magával vitte őt az ördög a szent városba, odaállította a templom orvára, és azt mondta neki: ha Isten fia vagy, vesd le magad, mert írva van, angyalinak parancsolt felüled, kezükön hordozzanak téged, hogy kőben ne üsd a lábadat. Hát ez, amit szoktam mondani, ez ugye az Isten kísértés, a Superman kísértés, hogy én beállok valami olyan pozícióval, mindenki látja, hogy én ki vagyok, és hogy én micsoda nagyszerű ember vagyok. Tulajdonképpen a világ igényei szerint mutatom meg magamat és elégítem ki. Hát az amerikai filmek vitték tökére ezeket a Superman stílusú dolgokat, de hát mióta a világ, ez benne volt az irodalomban, a kultúrában, és már az ókori mítoszokban is megjelennek ezek a félisteni, meg isteni hősök, akik ugyanígy szerepelnek, akik odaállnak a templom tornyára, és akkor megmutatják, hogy ők Szóval, ha megnéztek az ilyen filmet, akkor látszik, hogy olyan szuperhős megmenti a macskát az úton, és közben a félvárost összerombolja. Hogy a házak között hányan haltak meg egyik, az nem számít, de a végén a macska meg van mentve. Tehát, hogy mindenre volt tekintet nélkül, megyek előre, és akkor csinálom a dolgokat. A történelemben nézzük, a római császárok a tökéletes példái, de különben egyébként minden ilyen ókori nagy dinasztia istenektől eredeztette magát, akár az egyiptomit nézzük, vagy bármelyik másikat, és isteni jelleget, de amikor ez már rég elkopott, ugye Rómában már nem kell Istentől eredeztessék magukat, hanem ők maguk váltak isteni, az isteni Augustus, az isteni Cézár, és minden császár magának igényelte már ezt, és templomot épített, és beletette a szobrát, és akkor ott lehetett imádni és áldozatot bemutatni nekik. Jó? Hogy ez a fajta Isten kísértés, ez tulajdonképpen egy ilyen vakmerő bizakodás is. Ez a Szentlélek elleni bűnök egyike, amit a katolikus egyház így tanít, hogy az Isten irgalmában való vakmerő bizakodás. Hogy én bármit csinálok, az Isten majd úgyis engem megvéd. És ha leugrok, akkor majd úgyis meg fog. Ha bejutottak a mennyországba, úgyis, hogy nem kell bűnbátot tartanom. Mert az Isten úgyis annyira szeret, az Isten mindenkit szeret, tehát hogy ez a szuper kegyelem pozíció, de ez sajnos nem így van. Ez nem így van. Ismerjük ezt a viccet, amikor jön az árvíz, és akkor fenn van a fa tetején, vagy a ház tetején, teljesen mindegy, hol az ember, és imádkozik, hogy Uram, kérlek segítsél. És akkor jönnek egy csónakkal, gyere, szállj be a csónakba, megyünk el. Nem, én imádkoztam, majd az Isten engem megsegít, jönnek egy nagy hajóval, gyere, szállj be. Nem, majd jön az Isten és engem megsegít. Jönnek a végén a helikopterrel, mert már teljesen ellepő a víz. Gyere gyorsan, mász fel a létrán, nem, majd engem a Jóisten megsegít, ismerjük, ugye? És akkor végül meghal. Uram, hát imádkoztam, miért nem mentettél meg? Én nem mentem, küldtem neked csónakot, hajót, helikopter. Tehát, hogy nincs ez a dolog, hogy majd az Isten külön miértünk leszáll, és külön minket kiemel, és nyugodtan beleengedhetem magam egy ilyen helyzetben, amiről felismertem, hogy az nem jó, hogy az ellentmond a dolgoknak és a természeti törvénynek, vagy bárminek, de engem annyira szeret az Isten, és úgyis annyira velem van, hogy úgy is megteszi. Olyan döntéseket, hogy átlátom, hogy az én terve, amit elképzeltem, az én nagy vállalkozásom, építkezésem, bármi, az annyi sebből vérzik, hogy az nem megy, de én megimádkoztam, és akkor majd az úgy lesz, és akkor nem lesz. Majd a lottózásra visszatérünk, de volt, még nagyon régen járt a közösség ideig egy lány, egy asszony, és akkor hát szegény volt, és nehéz körülmények között érthető végül, hogy miért csak. Lényeg az, hogy egyszer azt mondta, hogy összegyűjtött valami 30 vagy 40 ezer forintot, akkor több havi fizetés volt, és most elmegy, én már tudja, hogy az Isten meg fogja őt segíteni, megveszi a lottót ezen az összes pénzt, és akkor lesz neki egy lottó ötöse, és akkor merült, és mondta neki, hogy ne csináld, ne.
Egyrészt, mert az Isten nem lottózik, másrészt akkor elég lenne egy szelvény. Ha nagyon tényleg ezt hiszed, töltsék ki egy szelvényt, és akkor úgyis azt a számot fogják kihúzni. Ugye nem kell, hogy... De ő, és elköltötte az összes, és persze az égvilágon még egy kettes se lett neki szegénynek. Ez egy tipikus kísértés, hogy az Isten velem van, én megimádkoztam, akkor az majd úgy is lesz. Nem? És akkor azt mondja, angyalainak parancsolt felület, kezükön hordoztak téged, hogy kőbenüsd a lábadat, és azt mondta neki, az is írva van, ne kísértsd Urammal Istenedet. Ez a kísértés, hogy mi tulajdonképpen Istennel egyenlővé tesszük magunkat, és azt gondoljuk, hogy mi az Istent, hogy mondjam, egy ilyen szolgálattételre készíthetjük, és erre egyetlen válasz van, az önmagunk megalázása, az alázatnak, az engedelmességnek a begyakorlása, és önmagunk kicsinségének a megértése. Tehát 8 milliárdan vagyunk a Földön. Ez már tulajdonképpen önmagában elég lenne az, hogy felismerem az önmagam kicsinségét. Hogy ugye bármilyen nagy művet is szeretnék megalkotni. Én akarok lenni a világ legnagyobb írója, művésze, nem tudom, politikusa, és következő évben már senki nem fog emlékezni rá az én szuperkönyvemre, vagy bármire. Úgyhogy ez nevetséges az egész feltás. De annyira el tudunk telni önmagunkkal, és az önmagunk fontosságával, ha máshol nem, akkor a családunkban, hogy legalább ott aztán éleszek a szuperpozícióban. Egy megoldás van, hogy felismerjük önmagunk kicsinségét, és hogy begyakoroljuk a többieket önmagunkán nagyobbnak tartjuk. Nem az a kérdés, hogy valójában ki a nagyobb, vagy ki nem. Ez nem kérdés. Az embernek lehet egy reális önismerete. Nem kell, meglátom az utolsó koszos koldust, aki még beszélni és állított és elteszét, és azt mondja, hogy ó, te nagyobb vagy nálam. Nem kell, ugye, ilyen hamis alázat se kell. Ő egy szerencsétlen koldus, de Isten előtt mindannyian koldusok vagyunk. Isten szemben minden így nézünk ki. Tehát helyes, hogyha én őfelé szeretettel és alázattal közeledek, még akkor is, hogyha tudom, hogy hát szegény, ebből már sosem lesz rendes ember, de ugye ki tudja. Jó? Tehát, hogy nincs tere, nem adunk teret ennek a fajta vakmerő bizakodásnak, nem adunk teret a teológiában sem ennek a bűnbánt nélkül való bűnbocsáratnak, a kegyelem nélkül való üdvözülésnek, az önmegváltás tanának, ugye, ami hát itt Törökbánton különösen egyébként is egy élő gondolat, hogy ha eléggé jó vagyok, eléggé sokat teszek, akkor majd az én jóságom, az én jó cselekedeteim, azok majd bevisznek a mennyországba. Ebből csak egy szorongás és egy elfáradás fakad. Természetesen szükség van a jó tetteinkre, de senki önmagától nem tud üdvözülni. Ezt már mondtam, hogy zárójelbe jegyzem meg, hogyha tényleg az lenne, hogy mindenki maga dönti el végül, hogy üdvözül vagy nem, akkor a legnagyobb bűnösök mennének be a mennyországba, mert azok azt gondolják, hogy nincs semmi bűnük. A nagy szentek meg mind elkározanak, mert azok meg tudják, hogy van bűnük. De ez nem így van. Pont fordítva van, Isten kegyelméből megyünk föl, aki természetesen maga irgalmas szeretetével a mi tetteinket is beleszámítja, vagy nem számítja, attól függ, hogy most megtettük, vagy nem tettük, vagy hogyan van. Jó? Oké, ne kísérlete Uradat, Istenedet semmilyen módon. Harmadik kísértés. Ezután magával vitte az ördög egy igen magas hegyre. Megmutatta neki a világ összes országát és azok dicsőségét, majd azt mondta neki, ezeket mind neked adom, ha leborulva imádsz engem. Hát ez a hatalomnak a kísértése. Mi minden jót tehetnék, ugye, ha nekem lenne? Hányan gondolják azt, ha én lennék a képviselő, én aztán rendesen tudnám csinálni. Ugye, csak hát nem ismerték még fel az én zsenialitást, meg nem érek rá, meg választásokon indulni, majd jöjjenek és szóljanak nekem, és akkor majd megmutatom az én zsenialitásomat. Ugye, hányan gondolják ezt, a hatalom. Miközben egyébként a saját gyerekünket is félreneveljük, a saját családunkat is elrontjuk, de mi az egész világot el tudnánk vezetni. Nem. Ugye ez a lottóödösnek az egyik kísértése. Ha nekem sok pénzem lenne, ha meg tudnám vásárolni, akkor bezzeg, mi mindent helyre vennék házat a gyerekeimnek, meg mindenkinek rendbe raknám azért, meg odaadnám a pénzt. Ez az önismeret hiányából is fakad, mert valószínűleg nem adnánk, mert a koldusnak se adjuk oda a mostani pénzünkből, hát akkor a milliárdok lennének, valószínűleg ugyanebben a szűkkeblűséggel jönnénk felé is, tehát becsapjuk önmagunkat is. Ez a hatalomnak a kísértése,
hogy ha az enyém lenne, tehát tessék, ott van a világ országa, neked adom, csak borulj előttem, és imádj engem. És nézzétek, hogy a világ ebben az állapotban van, hogy hajszolja ezt a fajta. A hatalom az egyik legédesebb kábítószer. És ha valaki egyszer megéreztenek a hatalomnak az ízét, és most nem a nagy hatalomról beszélek, hogy most akkor valaki politikus lesz, vagy gazdag ember, vagy valami. Nézzétek meg, hogy hány munkahely van, ahol a vezető hogy viselkedik a beosztottjaival. Ugye a művészi világban látjuk ezeket a botrányokat, hogy egy színházigazgató hogy bánik a beosztott többi színésszel, vagy a művész hogy bánik a modelljeivel, és akkor visszaélések, megerőszakolások, és egy csomó minden más, ami ebből fogad. Vagy a családon belül. És nem pusztán az, hogy családon belül fizikai erőszak, hanem hogy mi mindent engedek magamnak a gyerekeimmel, férjemmel, feleségemmel szemben, mert azt gondolom, olyan jó dolog, hogy azt mondom, hogy és akkor az úgy van. És én ezt nagyon ismerem, mert az iskolában ott vannak az osztályban a 20-30 gyerek, megyek egyik osztályból a másikba, és időnként kell is élni a hatalmunkkal. Mert ez van, tényleg van hatalmam fölöttük. Hát hogy ne lenne egy 7 éves, 8 éves, 9 éves gyerek között? Hát hogy ne lenne? Csak csúnyán nézek rá, már úgy érzi, hogy bajban van, ugye? És ha mindig csúnyán nézek rá, és mindig kiavarok vele, végül összetöröm az életét. És értéktelennek fogja tartani magát, mert az én szememben látja magát, és azt gondolja, hogy egy rossz, elvetésre méltó gyerek, mert én így viselkedek vele. Mert én élek a hatalmammal, ugye? Mindenre vigyázni kell, hogy hogyan élünk ezzel a hatalommal. De hát itt van, hogy azt mondja a Szentírás, hogy a világ mindmely a gonosz lélek hatalma alatt van. Hát nem tudjuk megúszni, hogy ne szembesüljünk ebben a hatalommal. És akkor mit mond Jézus? Azt mondja, távozz, sátán, mert mi van, Uradat, Istened imád, és csak neki szolgálj. Akkor elhagyta őt az ördög, és íme angyalok jöttek hozzá, és szolgáltak neki. Uradat, Istened imád, és csak neki szolgálj. Hogy hol van az én életemnek a fókusza, a középpontja. Nyilván több is van, mert több szerepet is játszunk. Mert van a munkahelyünkön is egy szerepünk, van a családban is egy szerepünk, van, amikor szórakozunk is, vagy elmegyünk a barátokkal, és másképp viselkedünk. De mégis, ha az egésznek a középpontjában ott van Isten, hogyha Isten bele tudom tenni, hogy hozzá viszonyítok mindent, hogy azt mondom, hogy én így nem beszéletek, mert Jézus azt mondta, hogy aki csak rosszat mond, csak rosszat gondol a fele barátjáról, ugye az már méltó arra az ítéletre. Hát olvassuk ezt a sajtót, meg látjuk a beszédeket, drága testvérkeim, ez mind méltó az ítéletre. Nem akarunk ítélkezni, mert azt mondja, hogy ne ítélj, és akkor téged se ítélnek. De hát ez egy szörnyű dolog. Szörnyű dolog. Csak Istent imád, és az azt jelenti, hogy az én egész életemet alá akarom vetni annak, hogy ahogy Isten tanácsolja, hogy Isten tanácsai szerint akarok kérni a 10 parancsolat, az, hogy az eredeti forrás szerint Istennek a 10 tanácsa. Arról, hogy éljek ahhoz, hogy megmentsem az életet. És akkor a legelső, hogy én vagyok az Urat, te Istened, de csak engem imádj, és csak nekem szolgálj. Innen indul minden. Innen indul minden. És ha megértettük, és azt, hogy megértettük, hogy mit jelent az, hogy a világ gonosz lélek uralma alatt van, akkor azt is megérjük, hogy nekünk van egy konkrét harcunk is a gonosz lélekkel. Amivel meg kell védenünk a mi külső és belső világunkat a gonosz lélek támadásai alól. Ugye? És ezt a keresztények aztán egész világosan látták, mert ugye, Pál apostol azt az efezusi levélben el is magyarázza, hogy az Efezus az a hely, ahol nagy az efezusi Diána, emlékeztek rá, hogy ugye ott végül egyrészt először Pálék csodát tesznek, ugye Isten kegyelméből, és azt gondolják róluk, hogy ők a Hermész meg a főisten, az Zeus, és aztán berohan Pál az emberek, nem őrültek vagytok, akkor meg ugye meg akarják ölni őket. Efezusi nagy Diána szentély, az egy hatalmas nagy kultusz volt, és az ezüst meg részvesek a féltékenyé tették, mert nem akarták venni többet a szobraikat. Tehát ugye ez üzlet volt. Ma is üzlet, ma is vannak kegyszerárosok, és ilyen az életünk, hogy az kell is, hogy legyenek, mert hogyha Medjugorjéban nem lennének kegyszerárosok, már elhordták volna az egész krizsevácot a drága hívők, hogy hozzanak valami kis emléket maguknak. Tehát, hogy ez van. Ugye? Na de mi lett a Istennek a végső győzelme mondjuk Efezusban? Hogy oda vitték ugye a szűzanyának a házát,
és a óriási szűzanya szentély lett, és a szűzanya győzött fölött a hamis démoni fejedelemség fölött, és az Istentől való kultusz lett ott, ami Isten felé irányul, mert a szűzanyának meg minden. Nem véletlenül írja, az efezusiakhoz írt levelében foglalkozik a szellemi harccal Pál, mert ott ennek óriási tétje volt, ami végül aztán Isten győzelmével ilyen módon visel. Na de mit mond Pál? Mert nem test és vér ellen kell küzdenünk, hanem fejedelemségek ellen, hatalmasságok ellen, a sötétség világának kormányzói ellen, az ég, a gonoszságnak az ég magasságban levő szellemi ellen. Ez van. Jézus győzött a gonoszság minden ereje fölött, de a gonosz lélek még itt van, egészen a utolsó ítéletig, és bizony még nekünk harcolni kell. Ezért azt is mondja Pál. Ezért erősödjetek meg az Úrban és az ő hathatós erejében. Öltsétek fel Isten fegyverzetét, hogy megállhassatok az ördög cselvetéseivel szemben. Mert nem vér és test ellen kell küzdenem, hanem. És azt mondja, vegyétek fel az Isten fegyverzetét, hogy ellenállhassatok a gonosz napon, hogy a kísértések idején, és megállhassatok, mert mindent megtettetek. Úgy álljatok tehát, hogy derekatokat övezzétek fel igazságossággal, és öltsétek magatokra a megigazolás vértjét. Lábatok sarúja legyen a béke evangéliumának hirdetésére való készség. Mindezekhez vegyétek a 7 pajzsát, melyel kiolthatjátok a gonosz lélek minden tüzes nyilát. Vegyétek fel az üdvösség sisakját és a lélek kardját, vagyis az Isten igéjét. Mindenkor esedezzetek a lélekben minden imádságban és könyörgésben, és ő benne virrazhatok teljes állatatossággal, könyörögve az összes szentés, értem is, mondja Pál. Ezt rögtön magamra vonatkoztattam, hogy imádkozatok értem is, hogy Isten adjon nekem szavakat, amikor megnyitom ajkamat, hogy bátran hirdethessem az evangélium titkát, aminek hírnöke vagyok bilincsekben. Hadd beszéljek bátran, mint kötelességem. Hát igen, a bátorságra nagy szükség van ebben a világban, de mindenkor is. Tehát itt van, hogy a 7 pajzsa, amivel kioltatjuk a gonoszságot mindent. Az üdvösség sisakja, ami az elménkben van, hogy hisszük, ugye, hogy Isten van és szeret minket, és eljött minket az üdvösségre. A békesség evangélium hirdetésére a saru, hogy mi a békesség útján akarunk járni, hogy Zsolt, hogy keresd a békét és jár nyomában. Ugye, és akkor most nem fogom ezt végigvenni az összeset, mert ez egy külön eladás lenne. Ugye a római katona a fegyverzetének a mintájára mondja végig, vagy bármilyen harcosnak a fegyverzetének a mintájára mondja végig azt, hogy hogyan kell nekünk lelkileg felfegyverkeznünk ezekkel a dolgokkal, hogy a gonoszság minden nyilát kiolthassuk és hogy győzhessünk. És ez nagyon fontos, hogy nem csak a testi bőtről van szó, hanem a lelki készségről és lelki helytállásról, hogy én hiszem, hogy én a békesség útját járok, hogy én az Isten igét olvasom, hogy az a kétélű kard, amelyik kell, az Isten igény, hogy áthatol mindent, a húst és a belőkig, és mindent megmutat, és én erre akarom alapozni az életemet az egyház tanítása szerint. Jó? Úgyhogy ezen kell sokat elmélkedni, és kell imádkozni, de hát Jézus maga ezt tanítja a mi atyánkban, ne vigy minket a kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Ennek a kibontása mindaz, tehát végezetül úgy tudunk győzni, és úgy tudunk kegyelemről kegyelemre előrelépni, hogy győzünk minden ilyen kísértés fölött, és amikor győzünk ilyen kísértés fölött, akkor az történik velünk, és amikor Jézussal, akkor egy időre elhagyta a sátán. Ugye? Egy időre elhagy minket, és végül akkor fog teljesen elhagyni, amikor majd feljutunk a mennyországba, akkor már nem lesz több kísértés itt. De amikor elhagy minket, az azt jelenti, hogy akkor szabad térre kerülünk, hogy tovább építessük az életünket, megéltünk egy felszabadulást, egy előrehaladást, hirtelen minden kézre áll, a nyomorúságok hirtelen eltűnnek, mint hogyha a Jóisten kezekbe vette volna az életünket, és elkezdte volna menedzselni a dolgainkat, hirtelen összeállnak a dolgok, megszülettek a gyerekek, megkapjuk az állást, elmúlik a betegség, tehát békességet élvezünk, kibékülünk azokkal, akik haragba voltunk, egy csomó minden dolog megtörténik, mert a harcban való győzelem Isten áldását termékenyé tudja tenni az életünkben. Jó? Na, akkor most kiscsoportos beszélgetés következik, 3 kérdés. Az egyik, hogy milyen az önbizalmam vagy bizonytalanságom. Hogy mennyire van ez a fajta, nem hamis önbizalom, hanem ez a fajta rugalmas, de határozott identitásom, hogy ki is vagyok én. Ismerve a saját gyengeségem. Van-e önbizalom, vagy visszajadok még mindig tétomaságokat, igen. Jó. A másik, hogy
fel tudom-e ismerni valamelyik kísértést, amik az életemben van. Lehet, hogy nem mindent tudok. Biztos, hogy az én életemben van olyan kísértés, amit még mindig nem ismertem föl, és ezért... De van olyan, amit már felismerek. Hogy van-e olyan, amit az életemben már megharcoltam, már győztes voltam, és ezért, amikor a gonosz lélek kísért, ugye már csak kívülről tud, nem a szívemből, mert ezt megharcoltam az életemben, már nincs egy nyoma, de kívülről még tud kísérteni, és akkor azt felismerem, és jó. És hogy van egy győzelmi történetem. Van egy tanulságvidelem arra, hogy hogyan győztem valami kísértő, gonoszság valami ereje fölött, valami ilyen dolog felett, jó? Ezről a háromról kellene beszélni, és akkor most mindjárt beosztjuk a csoportokat. Köszönöm.